Kácsics Bálint vagyok, Nagykanizsán és környékén gazdálkodunk 230 hektáron. Kukoricát, szóját, repszét, árpát termesztünk. 2018-ban indultam el a forgatás nélküli minimálművelés és a no-till irányában. A segítségemben volt Kökény Attila, talajmegújító szaktanácsadó, és akkor el is vetettem az első takarónövényes táblámat, amiben a következő év tavaszán pedig egy sekély rövid tárcsázás után elvetettük a kukoricát, és hát így kezdődött ez az átállási folyamat. Miért is kezdtük el ezt a technológiát? A talajaink nagyon leromlott állapotban voltak, mind szerkezetileg és szerves anyagtartalmát tekintve. A regeneratív gazdálkodás elsősorban arról szól, hogy javítsuk a talajainkat, mert olyan lepusztult állapotban vannak sok helyen, ugye a túlművelés miatt, hogy a szerves széntartalmuk rendkívül alacsony, és ezáltal a termelhetőségük is csak a nagy input árán tartható fenn. Ez a technológia ugye segítséget nyújt abban, hogy a talaj szerkezetét javítsuk, a szerves széntartalmát, tehát a humuszt növeljük, akkor a víz és levegő forgalmát javítsuk, illetve hát a költségcsökkentés, hogy sokkal kevesebb gépi munkát igényel, sokkal kevesebb emberi erőt igényel, ezáltal a haszon az magasabb tud lenni, mint egy hagyományos gazdálkodásban. A konvencionális gazdálkodásban ugye rengeteg műtrágyát és növényvédőszert használunk fel, amelyiknek a költsége igen magasra rúg, míg a regeneratív gazdálkodásban sokkal kevesebb műtrágyát is használtunk föl, hogyha a talajunk már olyan állapotba kerül, illetve a takarónövények közül a pillangós növények azok rengeteg nitrogént képesek megkötni a levegő nitrogén tartalmából, és ezáltal is sok nitrogén műtrágyát tudunk megspórolni. Kezdeti nehézségek leginkább abban merül ki, hogy fejben tudjunk átállni, hogy ne a régi szokások szerint gazdálkodjunk, ne naptár szerint ütemezzük a munkálatokat, hanem okszerűen. Jogszerű talajművelés azt jelenti, hogy csak akkor nyúlunk hozzá a talajhoz, hogyha muszáj. Nincsen letömörödve az adott talajréteg, mert már elindultunk mondjuk egy minimális művelés irányába, ahol a talajszerkezet elkezd javulni. Ott nem mindig van szükség mélyebb talajmunkára, míg egy konvencionális gazdálkodás során pedig szinte minden ősszel leszántják 30 cm-re a talajszelvényt, és ez rengeteg üzemanyag felhasználással és gépkopással jár. A takarónövények nekünk ebbe is segítségre nyújtanak, hogyha egyszer meglazítjuk a talajt, és utána az élő gyökereket fenntartjuk, akár a takarónövények által, vagy a kultúrnövények által, akkor nem tud annyira letömörödni, mint hogyha fedetten hagyjuk akár egész térre, és ezzel az eróziónak is utat nyitva. Mi lesz azzal a sok szármaradvánnyal, amit nem forgatunk le? Ha már a talajbiológia elinduló javulás útján, akkor ezek a szármaradványok nagyon gyorsan le tudnak bontódni természetes úton is a talaj felszínén, vagy annak közelébe, és ez a későbbiekben egyáltalán nem jelent nehézséget. Hogyha akár van egy olyan gépészetünk, amelyik megbirkózik akár egy vékonyabb mulcsréteggel, akkor teljesen sikeresen tudjuk elvetni a kultúrnövények a magjait, és ez nem okoz problémát. Nem terjednek el a gombabetegségek sem. Hogyha nem bolygatjuk annyira a talajt, akkor a patogén gombák is visszaszorulnak, az életterük visszaszorul, és ez kevesebb növényvédőszer felhasználással is jár. Ugye nálunk ezt már tapasztaljuk, hogy egy átlagos vagy szárazabb évben a kalászosoknál nem, vagy csak egy kalászvédelmet kell kijuttatni. Hogyha nincs túlművelve a talaj, és nem porosítjuk el, és hagyjuk kialakulni az agregátumos talajszerkezetet, akkor egy idő után a talaj egy ilyen szivacsos, porózus szerkezetet alakít ki magának, amin a növények gyökerei sokkal könnyebben le tudnak menni. Nálunk a termés átlagok azok tonnában vetítve nem nagyon változtak a konvencionális gazdálkodáshoz képest, ellenben a költségeink azok igencsak leredukálódtak. Elsősorban gázolaj felhasználás tekintetében mutatkozott meg, és a későbbiekben már műtrágya felhasználáson oldalán is látszott, mert például foszfor-kálium műtrágyát azt már nem, vagy csak nagyon kis mértékben jutatunk ki. Kukoricánál ilyen 10 tonna volt idén nettóban az üzemi átlag. Sokan a
hozamot tartják előtérbe, miközben a haszon szerintem sokkal fontosabb, és egy kisebb termésátlaggal is el lehet érni ugyanakkor a hasznot, mint egy nagyon jó átlagterméssel. Ugye nálunk ez idén úgy alakult, hogy a kukoricának a hektár költségen 320 000 forint volt hektáronként. Most nem jók a terményárak, de így is azért pozitívben tudunk maradni. Minél többet belerak valaki egy adott évben egy hektárban, annál nagyobb a kockázata annak, hogy mégsem alakulnak úgy a terményárak, míg aki alacsony költségszinten dolgozik, ennek a kockázati tényezője az sokkal kisebb. Mert egy olyan évben, amikor nagyon jók a terményárak, akkor viszonylag jó profitja van, de hogyha meg nem, akkor sem kerül mínuszba. És szerintem ez egy nagyon fontos mérleg. Aki gondolkodik abban, hogy belevág ebbe a gazdálkodásba, és el szeretné kezdeni, annak azt javaslom, hogy mindenképp kicsiben kezdje, legyen türelmes, mert ez nem megy egyik évről a másikra, mert van, aki úgy rontja el, hogy egy szántós év után mindjárt következő évre már direkt akar vetni, és akkor csodálkozik, hogyha nem sikerül. Tehát ennek szerves eleme az átállási folyamat, ami akár több évet is igénybe vehet. Kezdődik ez azzal, hogy ugye nem használjuk már az ekét, hanem csak akár egy lazítót vagy grúbert, és a takarónövényeket pedig mindig használjuk, akár egész télen, és akár két kultúra között is nyáron, hogyha a csapadék összeg megengedi. Az még nagyon fontos, hogy itt türelmesnek kell lenni, tehát nem szabad mindjárt hatalmas eredményeket várni, de aki már egy jó pár éve csinálja, az észreveszi majd a talaj szerkezetének a javulását elsősorban, hogy sokkal jobb a vízbefogadó képessége, az erózió is eltűnik, és akár a tápanyag szolgáltató képesség is előtérbe kerül azáltal, hogy a lekötött foszfor és kálium tápanyagok, amik a kultúrnövény számára felvehetetlen formában vannak, azok a talajbiológia javulásával, illetve a bizonyos takarónövények használatával, például a facélia, ami egész jó foszformobilizáló, nem tapasztalunk termésdepressziót ezeknek hiányában. Amit negatívumként tapasztaltunk, így a direktvetés kapcsolatában, hogy egyik hideg és nedves tavaszon a meztelenségek elkezdték hámozgatni a kukoricát párleveles állapotban, de szerencsére megjött a meleg idő, és elnőtte később a kukorica, míg a művelt talajon ez nem jelentkezett. A hátrányok között sorolnám még azt is, bár ez inkább odafigyelés kérdése, a hibajavításunk az kicsit korlátozottabb olyan értelemben, hogyha mondjuk nem sikerül jól egy takarónövényes kelése, vagy nem sikerül jól terminálni, mondjuk egy olyan áttelelő takarónövényt vetünk, egy haladó keveréket, amiben van rozs, és nem termináljuk le időbe, akkor az egy száraz tavaszon kiszáríthatja a talajfelszínt annyira, hogy utána a vetéshez már elég száraz a talaj, de hogyha időben elvégezzük a szükséges munkálatokat, akkor ez elkerülhető. És az egészre elmondható az, hogy itt sokkal többet kell odafigyelni fejben, itt sokat kell gondolkodni, hogy milyen takarónövényt, milyen vetésforgót, milyen inputot használjunk, tehát itt inkább ebben van a nehézsége ebben a technológiában. A saját hibáinkból tudunk elsősorban itt tanulni, mert ugye az itthoni szakirodalom az még nagyon nem foglalkozik ezzel a gazdálkodási formával, de vannak olyan gyakorló regeneratív gazdák és szaktanácsadók is, akik már elég nagy tudással rendelkeznek ebben a témában, és ők publikálnak olyan forrásokat és akár élő példákat is, amelyekből tanulhatunk is. Hogyha valaki belevág a regeneratívba, akkor azt fogja tapasztalni, hogy a talajszerkezet elkezd javulni, tápanyagok elérhetővé válnak, a lekötött tápanyagok, például a pillangósok sok nitrogént kötnek meg. A gépészet az annyira nem igényel speciális kívánalmakat, hogyha minimálisan műveljük a talajt. Direktvetésnél már egy kicsit igen, de ott is egy amerikai szemenkéntvető már ezek úgy vannak legyártva, hogy alkalmasak ezekre. Tehát nem kell több 10 millió forintos gépeket beruházni, hogy működjön ez a rendszer. Viszonylag egyszerűbb gépekkel is el tudjuk végezni ezt a munkát. Semmiképp ne akarjunk belevágni a direktvetésbe már a legelején, hanem az átállási folyamat, amit említettem, az meg kell, hogy előzze mindenképp.
Van a Gabe Brownnak ez a Porból élet című könyve, ami nagyon jó átadja az eszenciát ennek az egész gazdálkodási formának, és ott leírja az egész élettörténetét, hogy miért és hogyan állt át erre az egészre. Illetve itt a hazai körülmények között, hogyha valakit a gyakorlat érdekel, akkor el tud menni akár farmlátogatásokra is, amit a talajreformosok szoktak szervezni az ország több pontján. Ott szokott lenni akár talajszelvényvizsgálat, időjárástól függően, gépbemutatók, és hát az ottani gazdák, akik a farmlátogatás helyszínét adják, azok elmondják saját tapasztalataikat. Amíg konvencionálisba gazdálkodtunk, addig nagyon sok idő ment el a talajmunkával, mivel ketten csináljuk nagy részt, ezért sokszor nehéz volt utolérni magunkat, hogy időben elvégezzük az adott munkálatokat. Amióta átálltunk erre a gazdálkodási formára, azóta sokkal jobban meg tudjuk választani akár az optimális vetésidőt, az optimális talajnedvességhez viszonyulva. Nem kell állandóan rohanni egyik földről a másikra, hanem van idő esetleges gépjavításra is, ami nem nagyon jellemző, mivel a gépekben is sokkal kevesebb üzemóra megy, mivel nem dolgoznak annyit, így sokkal rugalmasabb a munkaszervezésünk is, amióta ezt csináljuk.